Beszéljünk egy kicsit az etetési stratégiánkról is. Ugye megint úgy említsem, a 135-140 méteres távolság meghorgászásához extrém nagy távolságra kell tulajdonképpen az etetőanyagot és a csalit is bejuttatni. Ezt úgy oldottuk meg, mint ahogy láthatjátok, itt van Gyurka, ő a gombóc felelősünk, most ő gyúrja a gombócokat, hogy relatíve kisebb gombócokat készít, és ezeket a kisebb gombócokat ugye ezzel a nagy csúzival, amit már láthattatok tőlünk máskor is, ezzel juttatjuk be. Ezzel sikeresen be tudjuk lőni az ilyen 130 méterre, hogy egészen pontosan, és ugye az etetés mögé horgászunk mindig, tehát mindig közelebb kell etetni, és távolabb kell a végszereléket bedobni, hiszen arról érkezik bentről a hal. Vagy pedig esetleg lehet próbálkozni, hogy az etetés jobb vagy bal oldalát, de a legnagyobb részben mindig az etetésen túlról jön a hal. Az etetőanyagot, miközben Gyurka keveredik, hagyj beszéljek róla, ez szintén Flumino Mix, amihez egy kis F-kódos halas etetőanyagot adtunk hozzá, 2/3-1/3 arányban. Ehhez, mint láthatjátok, van benne M1-es red pellet, van benne kisméretű 4 mm-es Halibut pellet, és van benne főzött kukorica, mindig főzött, és ami itt nagyon fontos maconkán, aki esetleg ide jön horgászni, de ez máskor is érdemes odafigyelni arra, hogy olyan főzött kukoricát használjatok, ami vagy frissen van főzve, vagy pedig ha megfőztétek, fagyasszátok le, mert bár most hűvös idő van, így nincsen probléma vele, hogy megerjed, de hogyha nagyon meleg van, akkor könnyedén megerjedhet a kukorica, és ez ronthatja az etetőanyag minőségét. Tudom, hogy vannak bizonyos esetek, amikor az erjesztett kukorica jól működik, főleg meleg időben, de maconkán még egyetlen egy versenyünk sem volt olyan, ahol az erjesztett kukorica működött volna. Tehát erre figyeljetek, hogy erjesztett kukoricát maconkán nem érdemes használni, mert azzal csökkentitek a fogási esélyeteket. Ami még megtalálható benne, van még másfajta mag, repce, kender és egy kis tigrismogyoró. Mindezt összekeverjük egy kis treasure-rel, melasszal, és a tó vizét használjuk hozzá, azzal összekeverve alkotja ezt az etető anyagot, amiből Gyurka készíti a gombócot. A másik, amiről beszéltem, ugye a csali bejuttatása, mivel használunk egy kis főzöttet is, meg oldódót vegyesen, de az oldódóból többet. Az oldódó, mint láthatjátok, az nagyobb szemű, az 24-es átmérőjű, és az dobócsővel juttatjuk be, amit, hogyha nincsen nagy szél, akkor azt is egy olyan 125-130 méteres távolságra be tudunk juttatni. Tehát szintén a meghorgászott terület elé, tehát ugye attól távolabbra horgászunk. A főzött csali, amit láthatjátok a Gyurka kezében, ahogy gyúrja a gombócot, azt nem lehet bejuttatni, mert az 20-as vagy 18-as átmérőjű, amit dobócsővel ekkora távolságra képtelenség bejuttatni. Két lehetőségünk van, vagy szpombal, vagy pedig így, amikor gombóccal etetünk, akkor a gombóc közepébe belehelyezzük, és így készítjük el a gombócokat. Viszont mivel nagy halakról beszélünk, és relatíve nagy halakat fogtunk, mert elég nagy az átlagsúlyunk is, ami extrém, úgymond a maconkai körülmények között ekkora átlagsúlyt elérni, ezért vigyázni kell a Method Mix-el, mert a Method Mix az gyakran húzza a kis halakat is, és mivel nem a kis halakat szeretnénk beállítani, hanem a nagyobb testű halakat, ezért a Method Mix-el óvatosan bánunk, ez csak éppen, hogy mindig ilyen 10-12-15 gombócot, attól függ, hogy mennyire intenzívek a kapások, mennyire intenzíven esznek a halak, ezek alapján készítünk etetést, és a szabályzat alapján csak kapás. Ez az. Megvan, hogy vissza fogunk térni a gombócot, csak kifárasztjuk ezt a halat.
Láthatjátok, Bandi befrissítette, visszament a felcsalizott szellék, ami esetleg érdekesség. Most fél órán belül fogtunk 2 halat. Az egyik, ahogy beszéltük, a Fluropop-up ananász a kis PVA-val, a másik pedig C3-as 16-os átmérői oldódó, PVA-ba belerakva 2 szintén C3-as 16-os oldódó bojlival arra kapott. Hát ennyire hektikus, hogy vagy ez, vagy az, de az biztos, hogy azt tulajdonképpen le lehet vonni azt a következtetést egyértelműen, hogy vagy ez a csali, vagy a másik csali, ez a kettő, ami működik. Bármilyen más csali, vagy bármilyen más alkalmazás egyszerűen nem mutatkozott ennyire sikeresnek. Na, térjünk vissza a gombócra, hogy ígértem. Gombócokat gyúrja gyurka. Most be fogunk dobni körülbelül 10-et, hogy mindig legyen egy kis frissítés. Nagyon nagy mennyiséget már nem dobunk be, hiszen már a vége felé járunk, és nem akarjuk túletetni, hogy ugye akkor ha nagy mennyiséget etetünk be, akkor mindig van egy fél óra, 1 órás kis csendesedés, de jelen pillanatban, mivel kisebb mennyiséget szórunk be, bízunk benne, hogy ez nem fogja megakasztani a kapókedvét a halaknak. Amit esetleg még érdemes elmondani, az az, hogy pont ez az időszak nekünk a tapasztalatok alapján, ez a reggel 8 órától délig, amikor a legnehezebben tudunk halfogásig eljutni. A legeredményesebb időszakunk az pedig a délután 2-től olyan este 8 óráig, akkor minimum 70-80 kilót szoktunk mérlegelni. Sajnos délbe fogják lefolyni a versenyt, de hát ha valamilyen csoda segítségével hamarabb el tudjuk kezdeni fogni a halakat, és akkor sikerül elérnünk ezt az eredményt. Ez az anyag, amit Gyurka rak éppen a szpombba, ez tulajdonképpen nem más, mint az etetőanyag, amit bemutattam nektek, csak fel van vizezve, és egy ilyen híg állapotba kerül, amit mi úgy hívunk, hogy szotty viccesen, és ezt a szottyot szpombozzuk most be. Ez azért jó, mert nem megy be sok anyag, viszont a vízoszlop teljes magasságában húz egy csíkot, tulajdonképpen itt a víz közt járó halakat is le tudjuk csábítani a fenékre, hogy táplálkozzunk. Ráadásul itt maconkán jellemző az, hogy ha ütjük a vizet, tehát hogy szpomboljuk vagy gombócozzuk, a hangra tulajdonképpen a halak nem hogy elmenekülnek, hanem még csábítjuk őket az etetésre. Meg volt az 5 szpomb a szottyból viccesen, majd a következő, most várunk egy kicsit, és a következő dobócsövezés lesz, ugye a 24-es oldódó bollikat, amit mutattam nektek, azt megpróbálunk egy pár szemet bejutatni, azzal is ingerelve a halakat, hát ha kapásra tudjuk csábítani. Mint említettem nektek, sajnos ez az időszak a legkapástalanabb, a tapasztalatokból, az elmúlt 5 nap tapasztalatából figyelembe véve, 2-kor szokott elindulni, sajnos nekünk addig már nincs idő, hát ha délig is elindul, ha nem, akkor is azt gondolom, hogy ez nagyon szép eredmény. Talán még esetleg ami érdekesség említésre méltó, hogy ugye sokan szoktak vádolni minket, hogy kis halasak vagyunk, meg kis halakat fogunk, meg a maconkai víztározót is sokszor szokták vádolni ezzel, hogy ebben rengeteg a kis hal. Erre csak annyit mondanék, hogy most majd 8 kg-os az átlagunk egyszer, másodszor pedig megdöntöttük a 10 fölötti halak darabszámát 115 órás versenyen, ugyanis eddig a rekord, ha jól tudom, 24 vagy 25 darab volt, mi pedig most járunk jelen pillanatban 31 darabnál. Úgyhogy ezt a rekordcímet is magunknak birtokolhatjuk, hát ha még rejteget valamit ez a verseny, de ha itt megállunk, akkor is szerintem az életünk egyik legcsodálatosabb eredménye. Ahogy ígértem, elérkezett a csövezés ideje. Ehhez is egy apró ötlet, hasznos praktika. A csövet, a csövezésnél érdemes bevizezni. Nekem itt van egy kis vödör, berakok egy pici vizet, láthatjátok, hogy az alján kijön, visszafordítom, vizes a belseje, és ha így rakjátok bele a bojlit, akkor jobban száll, és nem fog elrepedni.
Kész, a két marék bent van a helyén, tovább várunk, hát ha hamarabb elindul. Újabb kapás. Megvan, ura! Ez is 10 pluszos. Ezzel megvan a 32. 10 fölötti halunk. Van izgalom. 11,80. Ezzel a több mint 11 kg-ossal átléptük a 32 darabszámot a 10 felettiek területén. Kész, jöhet a következő. Most szólt a dudaszó, ezzel van vége a 24. Maconkai Boilis kupának. Én azt gondolom, hogy nagyon elégedettek vagyunk az eredménnyel. Nagyon örülök, hogy velünk tartottatok, remélem sok hasznos információt tudtatok meg, és tartsatok velünk legközelebb is, és akkor az eredmény hirdetéssel búcsúzunk tőletek. Szervusztok! Egyetlen egy csapat van, aki változatlan összetételben az eddigi versenyekből egy kivétellel mindig itt volt, ez 23 versenyt jelent. Nyári kikötői baloldalt, amit kihúzták, akkor a legérdekesebb teóriák születtek meg, hogy miért mentek oda, pihenni akarnak, vagy nem tudják, hogy mit csináltak, hadd ne soroljam, amiket végig elemeztünk. Aztán az élet nagyon érdekes dolgot produkált, mert ugye előbb azt mondtam az ezüstérmesnél, hogy a eddigi legjobb eredményt ért el arról a pozícióról, a nyári kikötő baloldaláról meg nem is tudok mondani egyáltalán olyan eredményt, ami különösebben jó eredménynek számított volna. Most minden megváltozott. Ez a csapat megdöntötte a egy versenyen fogott 10 kg feletti halak rekordját, ami eddig 24 darab volt, most már 32, innentől kezdve 126 darab halat fogtak 7,66 kg-os átlaggal.
Övék a legnagyobb koi ponty címe, amit saját maguktól vettek el a verseny közben. Időnként ez 9,95 kg volt, és az új tórekordot megfogták 25,87 kg-os tükörponttyal. Ha ez még nem elég, akkor ugye megnyerték a versenyt is, és az által a harmadik bajnoki címüket szerezték meg. Felzárkóztak Tatanicu bácsi és Mikola Péter elit csapatába 964,82 kg-val. Gyönyörű és szenzációs eredménnyel mindent visz gyakorlatilag a nyári kikötőből az SBS Sziko Team. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Most jön a büntetés. Nagyon-nagyon jó kedvel és euforikus állapotban vagyunk, ezzel zárnánk le ezt a kis filmet. Elsorolni is nehéz, mennyi díjat vettünk magunkhoz, vagy nyertünk magunkhoz. Ami talán vicces, amit hallottunk itt, ugye, amit az István is mondott, hogy a fémgyűjtők. Itt fémet gyűjtöttünk be, de természetesen ezek nem fémek, hanem ezek óriási trófeák. Nagyon hálásak vagyunk érte, tényleg nagyon-nagyon jó víz ez a maconkai víz, hogy ilyen lehetőség van benne, és ilyen eredményt tudtunk elérni. Tulajdonképpen amit lehetett, szinte begyűjtöttük. Hát mindig azt mondjuk, mindig azzal búcsúzunk az ilyen komoly eredmények után, hogy hát ez nehéz lesz előberelni, de azért mindig valahogy sikerül. Mi már csak feltett kézzel várjuk, hogy hogyan lehet ezt még überelni. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és találkozunk legközelebb a vízparton. Sziasztok!